Boldogok, akiknek útjuk fedhetetlen, aki az út törvényében járnak, boldogok, akik megőrzik az ő bizonyosságait, és teljes szívből keresik őt, és nem cselekszenek hamisságot, az ő útjaiban járnak. Te parancsoltad, Uram, hogy határozataidat jól megőrizzük. Honnan tudjuk, hogy ő parancsolta? Van esetleg aláírt irat róla, vagy valami? Vaj, ha igazgattatnánk az én útjaimat test rendeléseit megőrzésére, akkor nem szégyenülnék meg, ha figyelnék minden parancsolatodra. Hát a te hibád, hogy nem figyelsz azokra a parancsolatokra, amikre figyelni akarsz. Szóval hálát adok néked tiszta szívből, hogy megtanítottál engem a te igazságod ítéleteire, a te rendelésedét megőrzöm, soha ne hagyj el engem, mi módon őrizheti meg tisztán az ifjú az ő útját, ha nem a te beszédednek megtartása által. Hát, a, hogyha megtartja az ő útját, akkor megtartja az ő útját. Bármi is az. Tehát ha konzisztencia azáltal. Teljes szívből kerestelek téged, ne engedj el téved, nem a te parancsolataitól szívemben rejtettem a te beszédedet, hogy ne vétkezzem ellened, áldott vagy te, Uram, taníts meg engem a te rendeléseidre, ajkaimmal hirdetem a te szárnak minden ítéletét, inkább gyönyörködöm a te bizonyságaidnak útján, minden gazdagságban, a te határozataidról gondolkodom, és a te törvényeidre nézek, gyönyörködöm a te rendeléseidben, a te beszédedről nem feledkezem el, egyesek fura dolgoktól izgulnak föl. Tégy jót a te szolgáddal, hogy éljek és megtartsam a te beszédedet, nyisd meg az én szememet, hogy szemléljem a te törvényeidnek csodálatos voltát. Mi csodálatos van benne ez a szócséplés az ezerrel, de egyébként jövőjén vagyok-e földön, na a büdös migráns. Ne rejtsd el előlem a te parancsolatodat, elfogyatkoztak az én lelkem a te ítéleteid után való szüntelen vágyódásod miatt, megdorgálod a kevélyeket, átkozottak, akik elhajolnak a parancsolataidtól. Ha nem is tudod, mik a parancsolatok, akkor onnan tudod, hogy átkozottak, akik elhajolnak tőlük. Fordítsd el rólam a szidalmadat, egy alázatot, mert megőriztem a te bizonyságaidat, még a fejdelmek összeülnek ellenem, beszélnek is, a te szolgád a te rendeléseidről gondolkodik, a te bizonyságaid, én gyönyörűségem és én tanácsadóim, lelkem a porhoz tapad, eleveníts meg engem a te ígéreted szerint, útaimat elbeszélem előtted, és meghallgattál engem, taníts meg a te rendeléseidre, add értenem a te határozatodnak útját, hogy gondolkodjam a te csodálatos dolgaidról. Miről beszélünk? Sokat mond, de ez olyan, mint a politikus, semmit nem jelent a szava. Sír a lelkem a keserűség miatt, vigasztalódjék meg a te igéid szerint, a hamisságnak útját távoztasd el tőlem, és a te törvényeddel ajándékhoz meg engem, az igazság útját választottam, a te ítéleteid forognak előttem, ragaszkodom a te bizonyságodhoz, Uram, ne hagyj megszégyenülni, a te parancsolataidnak útján járok, ha megvigasztalod az én szívemet. Taníts meg, Uram, a te rendelésednek útjára, hogy megőrizzem azt mindvégig. Oktass, hogy megőrizzem a te törvényedet, és megtartsam azt teljes szívemből. Vezérelj a te parancsolataidnak útján, mert gyönyörködöm abban, hagyd szívemet a te bizonyságaidhoz, és ne a tehetetlenségre. Fordítsd el az én szemeimet, hogy ne lássanak hibába valóságot, a te utadon értess engemet, teljesítsd ígéretedet a szolgádnak, aki fél téged, fordítsd el tőle a gyalázatot, amitől félek, hiszen jók a te ítéleteid. Íme kívánkozom a te határozataid iránt után, éltess engem a te igazságod által, és szálljon rám, Uram, a te kegyelmed, a te szabadításod, amint megígérted, hogy megfelelhessek az engem gyalázkodókra, hiszen bizodalmam van a te igéidben, és az igazságnak beszédét se vedd el soha az én számtól, mert várom a te ítéleteidet, és megtartom a te törvényedet mindenkor és mindörökké, és tágos téren járok, mert a te határozataidat keresem, és a királyok előtt szólók a te bizonytalanságaidról, és nem szégyenülök meg, és gyönyörködöm a te parancsolataidnak, amelyet szeretek, és felemelem a kezeimet a te parancsolataidra. Ezért az és ezért komor jegylebodás jár nyelvtamból.
amelyeket szeretek, és gondolkodom a te rendeléseidről, emlékezzél meg a te szolgáidnak adott igédről, amelyhez nékem reménységet adtál. Ez vigasztalásom nyomorúságomban, mert te beszéded megállvinít engem, a kevélyhez szerfeled gúnyoltak engem, nem hajoltam el a törvényettől, megemlékezzem a te öröktől, falkkal való ítéleteitől, Uram, Mózesi törvények sem voltak öröktől fogva, azt majd csak Mózes kapta meg. Tehát miről beszélünk? Harag vette rajtam erőt az istentelenek miatt, akik elhagyták a te törvényedet, éjnek volt rám nézve minden parancsolatot bújdosásomnak hajlékában. Uram, a te nevedről emlékezzem, éjjel is megtartom a te törvényedet, ez jutott nékem a te határozataidat, megőriztem. Ezt mondom, Uram, hogy az én részem a te beszédeidnek megtartása, teljes szívből könyörgök a te színed előtt, könyörülj rajtam a te ígéreted szerint, meggondoltam az én utaimat és lábaimat, a bizonysághoz fordítom. Sírtek és nem mulasztom el, hogy megtartsam a te parancsolataidat, az istentelenek kötelei körülkerítettek engem, de a te törvényedről el nem feledkezem, minek mentél oda, ami nem a te földet, büdös migráns, aztán csodálkozol, hogy van, akinek nem tetszik, aki már ott lakott eleve. És éjfélkor felkelek, hogy hálát adjak néked, és igazságos ítéleteidért, és ez nem megdolgozott érte, hogy ott lakjon. Nem, ez bement, azt fegyverrel hódított, meg minden szar. Társak vagyok mindazoknak, akik félnek téged, és akik határozataidat megtartják, a te kegyelmeddel, ó, Uram, teljes a föld, taníts meg engem rendeléseidre, jó cselekedtél a te szolgáddal, Uram, a te igéd szerint, az okosságnak és tudománynak drága voltára taníts meg engem, mert hiszek a te parancsolataidnak, mindenek előtte megaláztattam, tévelyegtem, volt, most pedig vigyázok a te szódra, ez tökre olyan, mint Pál lenne, nem? Jó vagy te is, jól tevő, taníts meg engem a te rendeléseidre, a kevélyek hazugságot költöttek rám, de én teljes szívből megtartottam a te parancsolatodat, kövér az ő szívük, mint a háj, de én a te törvényeidben gyönyörködöm, jó nékem, hogy megaláztál azért, hogy megtanuljam a te rendeléseidet. Ez még mindig fossa a szót. A te szádnak törvénye jobb nékem, mint sok ezer arany és ezüst, ha nekem viszont nem, szóval én megkaphatnám azt a sok ezer aranyat és ezüstöt. A te kezeid teremtettek és erősítettek meg engem, oktass, hogy megtanuljam parancsolataidat, akik téged félnek, látnak engem és örvendeznek, mivel a te igédben van az én reménységem. Tudom, Uram, hogy a te ítéleteid igazak és igazán aláztál meg engem. Legyen velem a te kegyelmet, hogy megvigasztalódjam a te szolgádnak, te ígéreteid szerint. Szálljon rám a te irgalmasságot, hogy éljek, mert a te törvényedben gyönyörködöm, szégyedüljenek meg a kevélyek, akik családra elnyomtak engem, holott én határozataidról gondolkodom és nem gondoskodom, igen, jó mondtam, forduljanak hozzám, akik téged félnek és ismerik a te bizonyságaidat. No már megvan a pénz! Legyenek az én szívemben fethetetlenek a te rendeléseidben, hogy meg ne szégyeljenek, elfogyatkozik az én lelkem, a te szabadításod kívánása miatt, a te igédben van az én reménységem, a te beszédet kívánása miatt elfogyatkoznak az én szemeim, mondván, mikor vigasztalsz meg engem, nosza olyanná lettem, mint a füstön lévő tömlő, a te rendeléseidről el nem feledkeztem, ha ő mondja, de nem értem a szóképet, de biztos, mennyi a te szolgádnak napja, és mikor tartasz ítéletet az én üldözőim felett? Nulla és soha. Vermet ástak nékem a kevélyek, akik nem a te törvényeid szerint élnek, minden parancsolatod igaz, családul üldöznek engem, segíts meg engem, csak nem semmivé tettek engem a földön, de én hagytam a te határozataidat, a te kegyelmed szerint eleveníts meg engem, hogy megőrizhessem a te szádnak bizonyosságait. Uram, örökké megmarad a te igéd a mennyben, nemzedékről nemzedékre van a te igazságot, te őrizheted meg a földet, és áll az. Egyébként az a semmi bajom nem lenne, hogyha az igéje az égben maradna, ott megtarthatja, csak itt a földön hagyja engem végképpen a hülyeséggel. A te ítéleteid szerint áll minden ma is, mert minden, ami van, te néked szolgál, én biztos nem. Ha nem a te törvényed lett volna az én gyönyörűségem, akkor elvesztem volna az én nyomorúságomban, miközben hozzá egyéni szociális probléma.
soha nem feledkezem el a te határozataidról, mert azok által elevenítettél meg engem. Tied vagyok, tartsd meg engem, mert a te határozataidat keresem. Hát én is keresném, csak nem tudom, hogy melyik mappában keressem. Tehát ezt úgy publikálják, mint a törvényhozás a törvénykönyvet, vagy hol keressem. Vártak rám a gonoszok, hogy elveszessenek, de én a te bizonyságaidra figyelek. Látom, minden tökéletes dolognak vége van, de a te parancsolataidnak nincs határa, ami bizonyítja, hogy az Úr dolgai azok nem tökéletesek. Mely igen, szeretem a te törvényedet, egész nap estig arról gondolkodom, csinálhatnál valami hasznosat is, el kéne menni munkába például. Az én ellenségeimnél bölcsebbé teszel engemet a te parancsolataiddal, mert mindenkor velem vannak azok. Minden tanítómnál értelmesebb lettem, mert a te bizonyságaid az én gondolataim, előre látóbb vagyok, mint az öregek, mert vigyázok a te határozataidra. Minden gonosz őrsvénytől visszatartóztattam lábaimat, hogy megtartsam a te beszédeidet. Nem távoztam el a te ítéleteitől, mert oktattál engem, mi édes az én ínyemnek a te beszéded, méznél édesebb az az én számnak, a te határozataidból leszek értelmes, gyűlölöm az értelmiságnak minden ösvényét, elhagytuk a 100. sort. Az én lábamnak szövétek a te igédet, az ösvényemnek világossága, megesküdtem és megállom, hogy megtartom a te igazságodnak ítéleteit, felette nagy nyomorúságban vagyok, Uram, eleveníts meg a te igéid szerint, szájamnak önkéntes áldozatod legyen a kedves előtted, Uram, és taníts meg a te ítéleteidre, lelkem mindig veszedelemben van, mindazonáltal a te törvényedről el nem feledkezem, törtötettek nékem az istentelenek, de a te határozataidról el nem tévejettem, bár nem tudja, mik azok a határozatok. A te bizonyságaidat az én örökségemtől, mint én szívemnek örömei azok, az én szívem hajlik a te rendeléseid teljesítésére, mindha és mindvégig, az álhatatlanokat gyűlölöm, de a te törvényedet szeretem, menedékem és pajzsom vagy te igékben van az én reménységem, távozzatok tőlem gonoszok, hogy megőrizzem az én Istenemnek parancsolatait, támogass engem a te beszédeid szerint, hogy éljek és ne engedd, hogy megszégyenüljek reménységemben, segélj, hogy megmaradjak és gyönyörködjem a te rendeléseidben szüntelen, megtapadod mindazokat, akik rendeléseiktől elhajolnak, mert az ő álnokságuk hazugság, mint csalakot, minden elveted az ő földnek istenteleneit. Ezért szeretem a te bizonyságaidat, borzat testem a tőled való félelem miatt, és félek a te ítéleteitől. Méltányosságot és igazságot cselekedtem, ne adj át nyomorgatóimnak, légy kezes a te szolgádért, az ő javáért, hogy a kevélyek el ne nyomjanak engem, szemeim elfednek a te szabadításod és a te igazságod beszéde után, cselekedjél a te szolgáddal a te kegyelmességed szerint, és te rendeléseid szerint taníts meg engem, szolgád vagyok, oktass, hogy megismerjem a te bizonyságaidat, ideje, hogy az Úrnak cselekedjék, megrontsák az te törvényeidet, inkább szeretem azért ideje, hogy az Úr cselekedjék, megrontották a te törvényedet, inkább szeretem azért a te parancsolatodat, mint az aranyat, mint a legtisztább aranyat, igaznak tartom azért minden határozatodat, és hamisságnak minden ösvényét gyűlölöm, csodálatosságnak a te bizonyságodat, azért az én lelkem megőrzi azokat. Jelezném, hogy tiszta aranyat senki nem akar, azt hiszem a 18 karát az, ami még egészben marad, és nem kenődik szét csak attól, hogy hozzányúlsz. Csodálatosak a te bizonyságai, azért az én lelkem megőrzi azokat, a te beszéded megnyilatkozása világosságot ad és oktatja az együgyűeket, szájamat feltártom és liegek, mert kivárom a te parancsolataidat, tekints rám és könyörülj rajtam, amiképpen szoktál a te nevednek kedvelőin, vezéreld utamat a te ígéd szerint, és engedd meg, hogy valami hamisság, ne engedd, hogy valami hamisság uralkodjék rajtam, oltalmazd meg az emberek erőszakosságától, hogy megőrizzem a te határozataidat. Ennek sose lesz vége. A te orszádat világíts meg az olgádon, és taníts meg a te rendeléseidre, víznek folyásai erednek az én szemeimből, azok miatt, akik nem tartják a te törvényedet. Igaz vagy, Uram, és te a te ítéleted igazságos, a te igazságban és hűségben jelentetted meg, és mindenek felett való egyenességben. Buzgóságom megemészt engem, mert elfeledkeztek a te beszédedről az én ellenségeim, felettébb azok eleve nem is foglalkoztak a Úr beszédeivel, azért az ellenségeid.
ugye, bigott barom, fölöttébb tisztelte beszéded, és a te szolgád szereti azt, csak tömörítenéd össze egy picit, jó? Kicsiny vagyok én is, megvetette, de a te határozataidról el nem feledkezem, a te igazságod igazság örökké, és a te törvényed igaz, nyomorúság és keserűség ért engem, de a te parancsolataid gyönyörűségeim nekem, a te bizonyságaidnak igazsága örökkévaló, oktas, hogy éljek, teljes szívből kiáltok hozzád, hallgass meg, Uram, megtartom a te rendeléseidet, segítségül hívlak, tarts meg engem, és megőrzem a te bizonyságaidat, hajnal előtt felkelek, és kiáltok hozzád, a te beszéded van reménységem, szemeim megelőzik az éjjeli őrséget, hogy a te beszédedről gondolkodjam, na itt kiárási tilalmat is megszedem csak. Hallgass meg az én szómat a kegyelmességet szerint, Uram, elevenítsd meg a te jó voltad szerint, közelkednek hozzám az én gonosz háborítőm, akik te jövő törvényektől messze távoztak, hozzám meg a fájlméret vége közeledik, szóval érjünk már a végére. Közel vagy te, Uram, minden a te parancsolatod igazság, régtől fogva tudom, hogy a te bizonyságait felől, hogy azok örökké állandóká tetted. Lásd meg az én nyomorúságomat, és szabadíts meg engem, mert a törvényettől nem felejtkezem el, te perejében, és ments meg. A te beszéded szerint eleveníts meg engem, távol legyen a gonoszoktól a szabadítás, mert nem törődök a te rendeléseiddel, kettős mérce. Egyébként elhagytuk a 150. sort. Nagy a te irgalmasságú, tudom, a te ítéleteid szerint eleveníts meg engem, sokan vannak az én háborgatóim és üldözőim, de nem térek el a bizonyságaitól. Láttam a hűtleneket, és megundorodtam, hogy a te mondásod meg nem tartják. Lásd meg, Uram, a határozataidat szeretem, hogy a te kegyelmességed szerint eleveníts meg engem. 176 sor lesz. A te igéidnek summája igazság, és a te igazságod ítélete mind örökkévaló. A fejedelmek ok nélkül üldöztek engem, de a te igéidtől felt az én szívem. Gyönyörködöm a te beszédedben, mint akik nagy nyereséget talált, amiságot gyűlölöm és utálom. A te törvényedet szeretem, naponta 7-szer dicsérlek téged. Na, mi? Muszlim? De a te igazságodnak ítéleteiért, a te törvényednek, kedvelőinek nagy békességük van, és nincs bántódásuk. Várom a te szabadításodat, ó Uram, és a te parancsolataidat cselekszem. Az én lelkem megtartja a te bizonyságodat, és azokat igen szeretem. Megtartom a te határozataidat és bizonyságaidat, mert minden utamon nyilván van előtted. Ó Uram, hadd szálljon az én könyörgésem a te színed elé. Te egy bölcsé engem a te igét szerint, jusson elődbe az én imádságom, a te beszédet szerint szabadíts meg engem. Ajkaim dicséretét zengjenek, mert megtanítasz a te rendeléseidre, nyelvem a te beszédetről énekel, mert minden parancsolatod igaz, legyen segítség. Egyébként egy parancsolat az nem igaz, az vagy betartják, vagy nem. Legyen segítségemre a te kezed, mert te határozataidat választottam. Uram, vágyódom a te szabadításod után, és a te törvényed nékem gyönyörűségem. Ha neki megvolt a szabadsága, hogy válasszon mindenféle határozatokat, akkor nekem is legyen meg a szabadságom, hogy én meg ne azokat a határozatokat, hanem másokat válasszak. Vagy egyáltalán ne válasszak határozatokat. Éljen az én lelkem, hogy dicsérjen téged, és a te ítéleteidet segítsen rajtam. Tévejgek, mint valamilyen elveszett juh, keresd meg a te szolgádat, mert te parancsolataidat nem felejtem el.